Az elmúlt évben aranyéremmel, idén pedig bronzéremmel zárta a bajnokságot a Nyíregyházi Sportcentrum Kosárlabda Akadémia junior fiú csapata. A játékosok közül többen rendszeresen pályára léptek a Kékcápák felnőtt csapatában, emellett szerepeltek az úszás együttesben is. A nyári szünetben alaposan átalakult a keret, mivel többen kiöregedtek a korosztályból, helyükre a kadett A és B csapatból érkeztek játékosok. A felkészülést augusztus elején a Continental Arénában kezdték el Bockó Ádám és Siska János irányításával a juniorok. Sok játékos ugye elment tőlünk, 20-as korosztályba kerültek át, új csapatot kell szerveznünk. Most a játékosok még összevontan edzenek, mert nagyon sokan még nyaralnak és nincsenek itt az edzésen. Így augusztus végére, szeptember elére fog kiderülni, hogy kikerül az A csapatba, kikerül a B csapatba, és szeretnénk minden jobb eredményt elérni. Mivel mindössze két 18 éves kosaras van a keretben, egyelőre nem lehet tudni, hogy a fiatalabbak lépülő csapat mire lesz képes a juniorok között. Célkitűzések kell egy picit később foglalkozni, mert nem igazán tudjuk, hogy hol lesz a helyünk a bajnokságban. Lényegesen fiatalabb garnitúra lesz most a többiekhez képest. Én úgy gondolom, hogy mindenki tegye oda magát minden mérkőzésen, és meglátjuk, hogy ez mire lesz elég. A junior csapat szeptember végén a kiemelt bajnokságban kezdi el a szezont. Az együttesből 4-5 játékos a Kékcápák úszás gárdájában is pályára lép majd a felnőttek meccs előtt, illetve után.